Sziasztok, én Bálint vagyok, a mai napon pedig a Fallout 4-en fogunk játszani, a nap kérdése pedig az, hogy miért jó mégis a Fallout 4. A rövid válaszom erre csak annyi lenne, hogy ne lehetne egy játék jó, amiben minden adott ahhoz, hogy egy ilyen falat építsen magának a játékos a saját településéhez. Sok más játékossal egyetemben én is kiábrándultam a Fallout 4-ből, lévén eléggé hiány van az igazi jó RPG elemeknek, most viszont sikeresen elkapott egy olyan motivációs hullám, aminek az eredményét itt láthatjátok előttem, és meg is mutatom nektek, mindjárt, amint meglöm ezt a trükkös kis beléptető rendszert, amit, hogyha eltalálok, akkor kinyílik a garázs ajtó, ami bevezet minket a városba. A Fallout 4-ben leginkább az építkezés fogott meg, mert eszméletlen jó dolgokat lehet összehozni, és az ember teljesen szabadjára ereszteti a kreativitását egy kis modos rásegítéssel vagy anélkül. Én most ehhez, amit most itt láttok, nem használtam olyan modokat, amikben plusz elemek vannak, egy-két építés segítő modot használtam csupán, és amit láthatjátok, egy ilyen szemétből összebarkácsolt falat építettem meg eddig csak a játékban, még eléggé az elején vagyok, viszont már most eszméletlenül tetszik az egész, és sikerült elsajátítanom azt a szemléletet, amiben teljesen élvezhető lett a játék számomra azzal, hogy belemerültem ezekbe a kis apróságokba, hogy teljesen kifullozzam a kis bázisomat, és úgy építsem meg, hogy azt ilyen RPG szemmel is értékelni lehessen, például azzal, hogy ki tudom nyitni a kis lövegek előtt az ajtókat, így például, hogyha megtámadnak minket, amire ténylegesen játékmechanikailag nem kerül sor úgy, hogy ezeket az ajtókat használjam, mégis nagyon menő, hogy egyszerűen csak kinyílnak ezek az ajtók, és rögtön tüzelhetnek is a lövegek. Ilyen apróságba éltem bele magam akkor, amikor elkezdtem megépíteni a bázisomat és megtervezni, mint például azzal, hogy adtam egy kis rádiót az itt törködő embereknek. Persze ez egy valódi őrposzt, ami itt van, és itt tényleg tudnak védekezni az embereim, úgy, ahogy Preston Gravy, vagy ki a fene is, be tud állni az őrposztba, és rá van osztva erre a feladatra. Tehát építettem a városnak egy ilyen kis bejáratot, és egy ilyen kapcsoló rendszerrel szabályozom azt, hogy a maga a garázs ajtó az hogyan nyíljon és csukódjon. Három darab kapcsoló tartozik hozzá, ami egyik ott van lent, a másik itt van fent, és a harmadik az, amit megültem. Ennek az a bája, hogy ez egy ilyen és kapcsolattal, vagy ilyen és logikai kapcsolóval van összekötve, tehát hogyha bármelyik állás nemet mutat, akkor nem fog kinyílni a kapu, hiába van a többi állás bekapcsolva. Ennek az az előnye, szintén RPG-s elemmel gondolkodtam ezen, hogy ha valaki meglövi azt a külső táblát, ahogy én tettem, akkor be tud jönni, de csak akkor, hogyha a bentiek is azt akarják, és minden állás igenre van kapcsolva. Ami végül is így a játék mechanikában csak annyiban teljesül, hogy amikor kimegyek, akkor meglövöm, becsukódik, és akkor visszajövök, megint meglövöm, és kinyílik. Tehát nekem ez így ennyiben áll, viszont hogyha az ember így átgondolja egy ilyen RPG-s szemmel a dolgokat, akkor is értékeli a játékot, és pont ez a lényege, és pont ezért szerethető, igazából pont ezért lett szerethető számomra a Fallout 4, hogy olyan szemmel kezdtem el játszani, hogy a szerepjátékos gondolkodásomat vegyítettem ezzel az építkező rendszerrel, és mindent úgy építettem meg, hogy mint például ezt a házat itt a játék első pillanataiban, hogy egy ilyen védelmi szerepet is eljátszik, annak ellenére, hogy az, hogy felépítettem a ház tetejére, egy ilyen sima ház tetejére, nem igazán játszik szerepet tényleg játékmechanikailag a védelmében. Mert az emberek úgyis itt a földön rohangálnak, senki nincs ott fent, úgyhogy ez csak egy ilyen kis apróság, amitől én jobban élveztem azt, hogy meg tudtam építeni ezt a házamat, és ide helyeztem el minden ágyat például a felső szintre, pont azért, mert én személy szerint, hogyha tényleg beleélem magam egy ilyen világba, akkor csak akkor érezném magam biztonságosan, hogyha egy ilyen magaslaton, egy ilyen fenti házban aludnék, és például egy ilyen vad gulcsorda, vagy akár egy fosztogató sereg is sokkal nehezebben támad meg minket, hogyha van például egy ilyen kis őrtornyunk, aminek szintén semmi szerepe a játékban, viszont nagyon jól néz ki, és egyébként tök jó belátni rajta a vidéket, szóval egészen messzi pontjaira ellátni a pályának, ami szintén egyébként teljesen hozzáad az élményhez, hogy egy ilyen jó kis kilátást össze tudtunk hozni, illetve össze tudtam hozni ezzel az őrtoronnyal. Ezen kívül persze van egy ilyen kis rádióadóvevőm, amivel több embert tudok hozni a bázisra, ez már tényleg a játéknak az élvezetesebb részeihez tartozik, nem az, amit én adok hozzá, hanem amit a fejlesztők adtak hozzá, olyan tekintetben, hogy ha be van kapcsolva, ugye akkor minél több ember jött a bázisra, és akkor nyithatok boltokat, vagy akármi, vagy munkát adhatok nekik, szóval vannak azért jó dolgok a Fallout 4-ben, de ezt mindenképp szerintem vegyíteni kell azzal, hogy a játékos beleélje magát abba, hogy úgy építkezik, hogy az tényleg egy ilyen szerepjátékos szemmel tegye, és önmagát is beleadja ezekbe az épületekbe, és ne csak tényleg arra gondoljon, hogy olyan logikusan felépítek egy házat, belarkok egy ágyat, aztán kész is van, az embernek már van helye, és akkor alhat benne.
Egyébként pedig azért nem tetszett a Fallout 4 az első pillanatokban, mert ezek a dolgok, amik itt vannak benne, ezek nagyon könnyen elérhetőek. Szóval ezt a házat, amit itt láthattatok, ezt meg tudtam építeni a játék első pillanataiban, ami azért volt kiábrándító számomra, mert a Fallout 3-ban azért elég sok játékórát bele kellett tölni a játékba, hogy egy egyszerű kis háza is legyen az embernek, itt pedig ez így mind adott volt, és ez nekem olyan csalásnak tűnt, mint hogyha a fejlesztők azt szerették volna, hogy könnyű örömöt szerezzek magamnak, hogy ilyen könnyű módon sikerélményeim legyenek, és ez nekem ilyen nagyobb visszás volt, amíg rá nem jöttem, hogy itt igazából sokkal nagyobb távlatokban kell gondolkodni, és egy egész várost kell felépíteni, ahhoz képest pedig egyetlen egy ház igazából semmi. A mai napon egyébként a fő témánk az lesz, hogy megmutatom nektek, hogyan építettem fel azt a vízszivattyú ipari házat. Persze, amit itt láthattok, mindazt más videókból inspirálva építettem fel. A kivitelezést azt én csináltam, nem egy tutorial alapján, viszont az ötleteket vettem, és azok alapján készültek el ezek, amiket itt láthattok, ez a vízszivattyú épület is. De egyébként, amíg itt körbejárom, azt mindenképp elmondanám egy picit bővebben, hogy a Fallout 4 első ránézésre azért nem tetszett nagyon, mert mint mondtam, az RPG elemek nagyon hiány voltak a játékban. Gondolok itt arra, hogy például a Vault részét elcsalták a dolognak, mert egy hibernálásra megoldották az egészet. A főszál nekem teljesen élvezhetetlen volt olyan tekintetben, hogy aggódnunk kéne, a családunk miatt elvették a szeretteinket, illetve megölték a párunkat, ami tök szomorú meg minden nyilvánvalóan, csak nem akkor, mikor a játék 5 percet szánt arra, hogy bemutassa neked a másik karaktert, aki miatt szomorkodnod kéne, miután meghalt, illetve a gyereket, ha nem egy baba lenne, hanem egy tényleg személyiséggel rendelkező gyerek, akkor lehet, hogy talán egy kicsit jobban tudott volna aggódni érte a játékos, illetve közelebb került volna a játékoshoz egyszerűen, és nem egy 5 percet kellett volna rászánni arra, hogy az ember megismerje a családját, és azután pedig adni neki a lehetőséget, hogy na akkor most dobjál mindent, és menj el, és mentsd meg őket, miközben egyébként fel kell húznod egy települést, amit egyébként egy olyan ember bízott rád, aki az egész életét ebben a világban élte le, te most szabadultál ki a hibernációból, eddig egy kertvárosban éltél, és akkor valami mondva csinált indokkal azt mondják, hogy innentől kezdve te vagy a tábornok. Hát nekem ez nagyon úgy tűnt, hogy nem nagyon szenteltek időt és energiát a történet megalkotására, és ezért RPG szemmel nem igazán tudtam magam beleélni a játékba. És úgy indultam el a Fallout 4 útján, úgy kezdtem el újra a játékot, hogy ezeket mind félretettem, és úgy voltam vele, hogy nem érdekel se a történet, se a komolyabb játékmechanikák, se a városnak a igazi menedzselése, mert az nem olyan nagyon nehéz, nem egyszerűen csak egy remekül kinéző, jó város szeretnék készíteni benne, és mindent, amit kell, azt összegyűjtöm majd a pályáról, mellesleg talán majd megcsinálom a főküldetést is, de az első feladatom az lesz, hogy ezt a várost kidolgozzam és építkezzek benne, és ez volt az a mentalitás, amit elsajátítva tényleg élvezni tudtam a játékot. Amit láthatjátok, itt van egy ilyen félig kész fal a város oldalán, erről azért nem ejtettem szót, mert ezt majd le fogom bontani. Eleinte egy ilyen egyszerűbb módszerre képzeltem el a város védelmét, aztán úgy döntöttem, hogy sokkal emberközelibb és valóságosabb, hogyha egy posztapokaliptikus világban ilyen roncsból építkezek, és egyébként meg sokkal látványosabb és nagyon olyan Mad Max-es az egész hangulata, úgyhogy ezen a vonalon fogok tovább haladni és ezt fogom erősíteni. Na de akkor menjünk is vissza a raktárhoz, és akkor, mint mondtam, a mai videó fő témája az lesz, hogy ezt a raktárat hogyan fogom megépíteni, hiszen hogyha egyszer a játékban az építkezés tetszik a legjobban, akkor nyilván amentén szeretném bemutatni nektek, hogy miért fogott meg a Fallout 4, úgyhogy ezt a raktárat most az alapoktól kezdve elkezdem felépíteni. Nos, tehát akkor itt volnánk, és amit látjátok, a víztisztító rendszerek már előre el lettek helyezve, az a jobb oldali kupac az nem olyan fontos, az a plusz rendszer, ami nem fért bele, most egyelőre ezeket fogom körbevenni egy raktárházzal, ami hát végül is víztisztító ház lesz, és ezek azok a lapok, amiket már előre lehelyeztem, főleg azért, mert ezek fogják az egész épület alapját képezni, mármint a kiinduló pontját, úgyhogy ennek a bemérésével nem kell bénáznom majd, ami rengeteg időt elvenne különben, illetve hát a víztisztító rendszereket is előre letettem a megfelelő helyükre, pont azért, mert ezeket is nagyon körülményesen ne elhelyezni, így csak köré kell építeni a házat, ami egy sokkal élvezetesebb és egyszerű munka. Na, de tehát akkor azt mondja, hogy építőmódba átmegyünk, és kezdem is mindjárt a váznak a lerakásával, hát a padlóval, ami úgy fog kinézni, hogy
Először is ezeket a padlókat fogom folytatni, amik itt vannak, de olyan padlót használok, ugye, ami jól néz ki a vízen, és próbálom úgy elhelyezni őket, hogy azért ne nagyon ismétlődjön a minta rajtuk, ezért próbálok változtatni magán a minta elhelyezésén, ami így pont jó is lesz szerintem, hogy ilyen váltakozóvá teszem, ott ezeket a fehér festéseket figyelem mindig, úgyhogy ezekre azért oda szoktam figyelni, bár lényegtelenek végül is. Na, ez a rész egy nem hagyományos építkezéshez tartozó dolog lesz most, mert nem illeszkedik a raktár eleje konkrétan a raktár testével, hanem egy ilyen fél emelettel van letolva, és kis kerítésekkel fogom összerakni a kettőt, hogyha megtalálom, akkor ide berakom a kerítést, és így alakul majd a kettő egy épületté. Ebből a kerítésből nem tudom, hogy hányat kéne letenni, de ezt is olyan változatosan szeretném, szóval ne nagyon legyenek benne ismétlődő formák. Szerencsére a játék azért bőven ad lehetőséget arra, hogy ilyen szemétszerűen építkezzünk, ilyen szeméttelepszerűen, hogy azt a látszatot keltsük, hogy úgy építkeztünk, amilyen eszköz akadt. Most az a baj igazából, hogy most hát ezt odarakhatnám, és akkor ilyen váltakozó lesz. Az a baj, hogy ez a két elem az egyetlen, ami jól lefedi ezt a részt. Szóval, hogyha ilyen kerítést teszek bele, az nem tűnik falnak egyáltalán, bár ez nem rossz végül is, ezt talán így megnézhetnénk ide. Hát lehet, hogy elfogadható, de nekem ez egy kicsit nagyon... Majd később talán kijavítom, hogyha nem tetszik. Egyelőre azt mondom, hogy akkor maradjon ide, viszont akkor még egy ilyen kerítéselmet bedobok, és akkor most így nézünk ki egyelőre. Nem olyan vészes a dolog, amúgy sem nagyon fogom nézegetni, és itt amúgy is lépcső lesz előtte, úgyhogy ez így szerintem akkor megfelelő. És akkor folytatnám is a padló lerakásával. Hát emelet nem lesz benne ilyen megmászható emelet, úgyhogy jöhet a padló akkor maga, ami kinézhetne úgy is, hogy ilyen nagy elemet rakok ide, hiszen a víztisztítóktól pont elférne, ami jó is lenne. De én arra gondoltam, hogy csináljuk meg úgy, az alapötletből inspirálódva, hogy kis elemeket rakok ide, mondjuk ezeket is nyilván változatosan, ebből a padlóból amúgy is jó sok van. Mondjuk ezt talán már így le tudnám rakni. Hát vagy igazából nagyobb padlórészt is rakhatok. A raktárnál kiderül egyébként, hogy milyen elemeink vannak. Arra vigyáznom kell, hogy ne véletlenül se vegyem fel ezeket a víztisztító modulokat. Nézzük csak, akkor nézzük a raktárpadlót. Na, én ezt szeretném ide berakni, hogy járható legyen ez a terület, de mégis átlátszó, hogy látszódjon alatta a víz. Azért látszik, hogy az építkezési rendszer elég körülményes, így próbálja mindig össze-vissza helyezni a dolgokat, és nagyon sokszor nem azt találjuk el, amit szeretnénk. Jó, aki egy picit is Fallout 4-ezett, az érzi, és tudja, hogy miről van szó. Egyébként meg modokat, meg cheat kódokat kénytelen vagyok használni sajnos. Na, igazából ez tök jó lenne egy ilyen elem, ez nagyon jól is illik. Igen, ez egy ilyen szép földet alkot. Lehet, hogy ezt is ki kéne cserélni erre. Hogy azt is megtehetem, hogy egyet rakok le, és akkor egy ilyen padlót még ide rakok. Hogy legyen benne valami változatosság. Igen, ez tényleg nem rossz padló. Az, hogy van benne egy ilyen kitömött padló, egy másik fajta padló, az szerintem több király. Megint azt az összeguberáltuk a faanyagot onnan, ahonnan tudtuk hangulatot hozza. És akkor ide is pont be tudok rakni egy ilyen hálós valamit. Pont azért, mert ez a víztisztító. Ennek a víztisztítónak a tükörképe, hogy itt, ami itt hátul benyúl, az ott nyúlik be ezen a részen. A középső az persze ugyanúgy van elhelyezve, hogy a mellette lévő, így nagyjából nem ér össze a három víztisztító, és egészen korrekt az elhelyezésük. Azért próbáltam ilyen valóságosan elhelyezni őket, hogy ne kapagyódjanak össze fölöslegesen, bár ugye használok egy olyan modot, aminek hála nem kell a lerakási szabályoknak megfelelni. Azért az fontos, mert nagyon sok kellemetlenséget okoz a játék beépített rendszere. Hopp, itt már majdnem leestem. Jó.
Ebből nem igazán tudok változatosan építkezni, mert ez az egyetlen egy olyan elem, aminek van egy ilyen alsó tartója. Ami végül is egy ilyen vízre elhelyezett házat, ház lehelyezését lehetővé teszi. Szóval, amit látjátok itt a deszkák, mármint ezek a cölöpök fogják tartani az épületet, kivéve ugye a középső elem, az ott a levegőben van, de ez nem zavar minket, hiszen ott a maga víztisztító is egy olyan látványt kelt, mint hogyha az épületnek lennének lábai, úgyhogy ez nem hiszem, hogy még mondjuk úgy, hogy oldalnézetből se néz ki rosszul, és igazából valóságos még így is, hogy csak két oldalt van szerintem megtámasztva, nem baj, hogyha középen ezt így kihagyjuk. Na, szóval megvan az alapja a dolognak, és akkor most elkezdhetem megépíteni a raktárfalakat, ami úgy fog kinézni, hogy fal. És ezt a részt nem építem be, mert ez egy ilyen kis előtér lesz, hanem ide elkezdem ledobálni a falakat, és hát ezt is valahogy úgy kéne igazából, hogy azért változatosan. Hát mondjuk ide, ha jól látom, nem is tudok tenni, mert fél elemek vannak alatta, viszont ezt az elemet lehet, hogy kicseréljük, mert szeretnék egy olyat, hogy ha külső irányból hozok be vezetéket, akkor az innen jön be azon a lyukon, ami a falon van. Na most lehet, hogy ezt a játék normál esetben nem engedélyezné, de így engedélyezni fogja, hogy ezt a módot használom, amiben egy kicsit szabadabban lehet építkezni, és azt a felső eltérést majd helyre fogom hozni, de az majd egy későbbi megoldásnak a... hát egy későbbi építkezés része lesz. Most egyelőre csak lerakom ezeket az alapelemeket, és itt látható, hogy itt átmegy a vezeték a falon, ugye, ami azt nem... hát ez így nem túl stílusos, úgyhogy ezt is fogom majd javítani. Egyelőre el is tüntethetném a vezetéket, ha sikerülne kijelölni. Vezeték, igen. És itt is a vezetéket eltüntetjük. Elméletileg kell, hogy legyen még itt egy vezeték valahol, de ezt a kettőt akár össze is köthetem, elég közel vannak egymáshoz, aztán a többit majd valahogy megoldom. De igen, igen, nincs több vezeték. Jó, akkor építhetem tovább a falat. Na. Hát én nem tudom, hogy ide az oldalára majd, nem ide, hanem ide. Érdemes lenne betenni valami különleges falat, mert alapesetben egy ilyen ablakos falat képzeltem el, de lehet, hogy az túlzás lenne, de ugye nagyon világos hatást kelt, ami nekem nem feltétlenül tetszene. Egy ajtó az lehet, hogy lesz, mert lehet, hogy ezt a házat érdemes lesz majd bővítenem abba az irányba, hogy ezeknek a víztisztítóknak is legyen hely, illetve lehet, hogy ebbe az irányba is lehet, de egyelőre egy zárt, tömör épületet fogok megépíteni. Úgyhogy nézzük csak, mondjuk a kaput azt már rögtön lerakhatom, hiszen annak tudom, hogy hol lesz a helye. Úgyhogy akkor ezeket le is építem gyorsan. Vannak előre gyártott elemeink is, persze, de ezekből a részelemekből is nagyon jól össze lehet hozni mindent, amire szükség van. Úgyhogy egy nagy részt ezeket fogom használni. Most valamiért a tetőre mentem, vagy az előre gyártott részekhez. Na, jó, itt vannak a falak megint. Szóval akár egy ilyet is megnézhetünk, hogy egy ilyen ablakos téma van itt. Végülis ez se rossz. Az a baj, ez az egyetlen egy olyan ablakelem, aminek nincs kiszakadva a fal része is, úgyhogy ezt szeretném használni majd inkább. Jó, szerintem ide elfér egy jó ajtó, illetve egy jó fal. Ajtó is lesz majd, valamikor, de lehet, hogy már most is, majd meglátjuk. Majd kijavítom egyébként, hogyha szükségesnek gondolom. És akkor hát mondjuk ott, igen, igen, azért ne legyen tükrözve se, az ugyanolyan, hogy azért valamilyen változás legyen benne. Azt nem tudom, hogy ezt, aha, ezt ide tudom rakni, nagyon jó. És akkor ez így végül is ilyen nagyon szép változó lesz. Nem tudom, hogy akarja-e ide is egy ilyen kidöntött falat. Valamiért nem akarja ide tenni ráadásul. Jaj! Kívülről esetleg egyébként? Aha! Jó, jónak tűnik. Oké, itt elkapta. Na most akkor... hát szerintem egyelőre használjunk tömör falat, aztán majd, hogyha később igényt látok rá, akkor valamilyen bedőlt falat még el lehet képzelni. Tetszik ez a romvárosos építkezés. Ez kifejezetten... vonzó számomra, olyan emberközelibbnek érzem, mert valósághűbb, hogy egy ilyen világban ilyenekből építkezünk.
és nagyon távol állt tőlem az, hogy ilyen nagyon szép dolgokból építkezzünk. Ugye van egy olyan is, hogy le lehet tölteni modokat, meg alapból a játékban is vannak ilyen szép tisztára nyolt dolgok, tiszta tévé, meg ilyenek, amiket nagyon jól el lehet helyezni mondjuk egy ilyen elképzelt boltnak a belsejében, vagy valami modernebb házban, de én úgy vagyok vele, hogy maradnék inkább ezeknél a roncs dolgoknál, mert ez olyan szép valóságossá teszi ezt a posztapokaliptikus élményt, hogyha ilyenekből építkezek. Hát ezért tértem át végül is a teljesen roncs építkezésre. Na jó, van itt egy-két plusz falat megvásároltam magamnak, úgyhogy biztos lesz egy-két csallangom, ami így megmarad. De mindig jó, hogyha vannak plusz elemei az emberek, úgyhogy ezzel nem fogok foglalkozni. Nézzünk egy tetőt a raktár elejére, illetve ajtókat. Ez elég biztos pont. Itt raktárajtó. Egy ajtó. Ezeket nem vállalom be törött ajtóból, ezek ilyen nagyon jól néznek ki így. És kár, hogy most nem tudok bemenni. Úgyhogy nyomunk egy cheat kódot rá, hogy be tudjak menni. Egyszerű, mint kilépni az építkezés módból. Igazából a játékban az építkezési mód kinézhetne úgy is, hogy egy ilyen repülő módot ad. Sokkal kezelhetőbb lenne az egész. Szerintem mindenki jobban örülne. Az, hogy ilyen karakter nézetben maradunk, az falnál vannak azok az elemek, amik kellene ki, hogy lezárjam azt a részt. Az, hogy karakter nézetben vagyunk, az azért nem túl praktikus. Oké? És akkor már is megvan a kis raktár bejárat, hát víztisztító raktár bejárat. Mondhatjuk úgy, hogy víztisztító üzem bejárat akkor már. Na nézzük, épület, épület, és akkor elméletileg én valami ilyesmit szeretnék ebből kihozni, hogy ilyen tetők alkotják a középső részét a raktárnak. Most ebből csak egyet vettem korábban, úgyhogy a többit már saját tetőből fogom összerakni. Így legalább olyan változatosan építem meg, ahogy szeretném. Van egy ilyen betört tetőm, van egy ilyen kicsit betört, de ezeket középre szeretném felhasználni, és nekem azok kellenek ide a szélére, amik ilyen szépek, és nincs alattuk támaszték. Mondjuk ezt rakom ide, ezeket a szép tetőket kezdem el itt építgetni, és akkor ide talán jó lesz egy ilyen betörtebb verzió. Hát egy nagyon betört verziót is bevállalhatok, hiszen, vagy várjunk, csak ebből nem is vettem jó. Akkor itt egy ilyen kicsit betörtet fogok lerakni. Akkor nézzünk meg egy szépet utána, vagy ide a végére. A végére mindenképp szép tető kéne. Így. És akkor azt mondja, hogy itt lenne egy kis hiány. Érdekes. Esküdni mertem volna, de lehetséges, hogy az előre gyártott épület részeknél van valami olyan, hogy aha, ebből van. Értem. Szóval akkor ebből a tetőből ide fogok rakni, így. És a másikból is akkor ide tudok pakolni, ez itt teljesen jó. Illetve maradt még egy ilyen tetőm, amit szerintem kicserélünk akkor. Igen, ezt fogjuk kicserélni. De nem muszáj, azért nem veszek új elemeket, mert azért nyilván játszanom kéne ahhoz, hogy minél több anyagom legyen a játékban, úgyhogy azt kihagyjuk. Van némi tartalékom persze, hoppá, amit most itt pocsékolok is. Ezt az elemet például tökre nem szerettem volna sehol felhasználni, úgyhogy remek, hogy megvan. De egyébként most, ha már így ide került, akkor tegyük már le oda inkább, hogy legyen egy ilyen nagyobb változatosság a raktár falában. Így, aztán remek. Ezért kéne egy építőmód. A radioaktivitással nem kell foglalkoznom, hiszen van egy mentesítőgépem, úgyhogy régen még ez probléma volt, hogy pocsékoltam a redövét. Most már nem lesz gond. Ezzel. Egyébként most már lehet, hogy megérnék kinyitni az ajtót, hogy mindig itt ilyen kódokkal kell bemásznom. Igazából csak egyszer kell visszajönnöm az építkezési módba. Na.
Jó van, szóval alakul, a szerkezet megvan maga, ami tök jó, de akkor nézzük a tetőt tovább, és akkor nézzük, hogy milyen tetőelemeket tároltam el itt ide. Például van egy ilyen elemem. De szerintem ezt nem fogom felhasználni. Igen, ezeket nem használom fel. Inkább felhasználom azokat az elemeket, amikről tudom, hogy biztosan hova valók. Vannak ilyen kis elemek, amik... ja igen, igen, ezeket ide rakom majd. Ide. Ide terveztem őket. Mert úgy gondoltam, hogy lehet ablak raktáron. Mi a fene? De ezért szeretjük a Fallout 4 építkezési rendszerét. Na nézzük csak, mi a probléma. Miért nem engedi? Érdekes. Hát pedig engedhetné erősen. Megpróbálom kicselezni azzal, hogy azt az elemet áthelyezem ide. És akkor most ennek az oldalához hozzáépíthetem ezeket a falakat már. Akkor hát igazából az, hogy ezzel megy el az idő sokszor, hogy az ember így próbálja a saját kis ötleteit megvalósítani, és akkor a játék azt nem úgy gondolja, hogy ő, és akkor onnantól kezdve jönnek a problémák. Na ezt nem kellett volna levennem. Hol van a tetőelem, ami kimaradt, akkor tetők. És akkor egy ilyen kicsit beszakadt tetőt kéne ide rakni, jó. És akkor én ide egy ablakelemet szeretnék, úgyhogy ez a falaknál lesz. Falak. És akkor egy ilyet keresünk, ebből van három még. Ami pont jó, mert akkor ezt így végig tudom építeni ugye ezeken a részeken. Akkor nálam csak középen lesz ablak, úgy döntöttem, és a szélén pedig maradunk annál, hogy tömött a tetőrész is. Azért beszűrődik majd valamennyi fény, ami nem baj. De nézzük csak, igen, és így nagyon jó, mert így a maga víztisztító rendszer sem ér hozzá az oldalfalához, legalábbis ez a tetőfalhoz. Ugye, azért nem ez az egész oldal. Na nézzük, nézzük. Hát itt persze a keresgéléstől is elmegy valamennyi idő. Na nézzük, csak nagyon... Ó, 6 darab ilyen elemem van, úgyhogy ebből mindenképp akkor használok még. És akkor nézzük, csak ide hiányzik egy kis fal. Nézzük, csak falaknál vagyunk, jó? Elméletileg... ebből még maradt egy, igen, spot jó ide. Így. Na, nagyon tetszik ez a raktárépület egyébként, mert... minden megvan hozzá, hogy olyan raktárat építsünk, amilyet a játékfejlesztők elképzeltek, de egyben szabadon is építkezhessünk. Szóval minden apró elemet megadtak ehhez, mint például ezek a ferdefalak. És amit látjátok, most ezzel ki is javítottam egyébként ezt a problémát, hogy a, gyakorlatilag az épület első része az semmilyen módon nem érintkezik a játék szabályai szerint a belső részével. Mégis, mikor ide jövök és innen megnézem, akkor teljesen jól beleillik, kiéve azt a két pontot, amit ugye most pótolnom kéne. De a végeredmény ugye az lesz, hogy nagyon hihetően néz ki az épület maga. Ami fontos. Nekem igazából ez az elsődleges szempontom, hogy egy épületnek ugye nem a funkcióját keresem, meg ebben a játékban nem is nagyon vannak funkciók, mármint vannak, csak az építkezés nagy része nem arról szól, hogy funkciókat keresünk. Annak, amit építünk, hanem egyszerűen csak tetszik nekünk az, hogy egy ilyen posztapokaliptikus környezetben alkothatunk. Legalábbis én így vagyok vele, és én csak így tudom élvezni ezt a játékot, mármint az építkezési rendszerét. És mivel számomra az építkezési rendszer a legélvezetesebb, ezért mondhatom, hogy igazából a játékot is. Na, oké, és akkor nézzük, csak itt a tetejét szintén össze kéne raknunk, ilyen tetőelemekkel. Nem túl fantáziadús a dolog, lehet, hogy ezen lehetne egyébként kombózni valamit. Nagyon vicces, hogy itt ugrálok ezen a víztisztítón, talán erre rá tudok. Aha, fasza. Jó, akkor mindegy, akkor maradunk a levegőben lévő rendszernél, hogy itt röpkedünk.
Ez egy kicsit kiábrándító lehet annak, aki kód nélkül szeretné végigjátszani a játékot, és ugye rapaszkodik ahhoz, hogy ne használjon kódokat, mert végül is a játék ilyen szinten rákényszeríti arra, hogy kódokat használjon. Mert egyszerűen a játék hiányosságait ki kell pótolni azzal, hogy a konzol kommandot használjuk pont az ilyen pillanatoknál, amikor egy tetőt akar megépíteni az ember kényelmesen, ez nyilván nem lehet. Ez a játék nem erre lett kitalálva, hogy az ember ilyen nagyon kényelmesen és egyszerűen építkezzen. Úristen, elrontottam nagyon. Ezt a tetőt nem kellett volna megvennem. Most ki kell kapcsolnom a repülő módot, mert nem baj, hogy egyébként használtam ebből, mert biztos, hogy lesz még raktárépületem, mert tetszik ez az építkezés, úgyhogy majd később biztos felhasználhatom, meg biztos lesz még annyi anyagom, mint a szemét. De a lényeg az, hogy a tetejére azokat az elemeket szállom, tetőelemeket, amiknek van egy ilyen kis támasztékuk, mert ez sokkal jobban néz ki, hogyha ez így összeér. Mindjárt megmutatom, miről van szó. Így. És akkor ez így tényleg nagyon jó ilyen reális tető támasztékot képez. Úgyhogy ezt akkor ide is rakjuk meg. Ide is. És akkor ide már bevállalnék egy gusztustalanabb tetőt, mondjuk itt. A tető az lehet szakadtabb. És akkor ide is mondjuk jöhetne egy így. Nem tudom, hogy mitől szakadhat be ennyire egy tető, de mondjuk ráesett valami, és akkor oda esett tovább, és akkor ez így jó is, hogy itt mindkettőbe van szakadva. És akkor nézzük csak, hát még egy elem kéne. Illetve még kettő? Aha. Érdekes, hogy ebből meg már nincs is. Nem is értem, hogy alapból hogy építkezhettem akkor. Hát mivel itt már van egy-két kiszakadt rész, ezért többet nem vállalnék be, úgyhogy az alaptetőből megépítem a maradékot, és akkor jók vagyunk. Azért nem kell mindennek rongyosnak és ocsmánynak lennie. Esetleg az oldalfal lehet itt ott szakadtabb, de szerintem ez is így egész jó. Na nézzük, akkor mit alkottunk. Hát gyakorlatilag az épületváza kész van. Várjunk csak becsukom az ajtót, hogy kívülről is megnézhessük. Szóval... És nyomjuk is a repülőmódot, hogy azért látszódjon fentről ilyen madártáblatból, hogy akkor így néz ki maga a raktár, a víztisztító, ipari műhelynek az épülete, hát ipari víztisztítók vannak benne, úgyhogy végül is ez így teljesen jó. És akkor... Elnézést. Szóval, és akkor ezzel mondjuk úgy, hogy fejben... Hogyha az ember ilyen RPG-sen akar játszani, és RPG-sen képzeli el a várost, amit épít, akkor így védve vagyunk az ilyen mutáns vízi szörnyek ellen, amik ugye támadnának minket a vízen. Hát tudom is, hogy hívják ezek egy lurke, vagy ilyen ráklények. Rég találkoztam velük még a Fallout 3-ban, illetve nem igaz, mert azért a videót csináltam a Voltec workshopról, amiben benne voltak, de a lényeg az, hogy azért az se tegnap volt, úgyhogy egy kicsit már megkopott az emlékezetem ezekkel kapcsolatban, de a lényeg az, hogy vannak ilyen ráklények, és ezek ellen akarunk így védekezni. Gyakorlatilag fejben mindenképpen, mert ugye a játéknak nincs ilyen mechanikája, hogy jönnek ezek a szörnyek a vízen, de próbálok mindig úgy építkezni, a városokat megalkotni, amik ugye valóságkülyek. És akkor ennek ez is a része. Na, szóval ez itt tök jó, és akkor a szélére meg egyébként pluszban majd lehet építeni, nem tudom, hogy meg akarom építeni, de lehet építeni egy ilyen körben, egy ilyen kerítésszerű, ilyen, hát inkább ilyen erkészszerű dolgot, ami lehet járőrözni végül is, szóval a vízi élet felett járőrözni. Na most azt, hogy ez a két ipari víztisztító, meg a nem ipari, azt nem tudom, hogy ezt meg fogom hagyni. Ezt hogy akarom megcsinálni majd, de ennek végül is lehet hely itt egy ilyen melléképületben, ami nyilván kisebb lenne. De itt meg talán elfér egy ugyanekkora épület, csak ugye az a baj, hogy itt a kő elkanyarodik, így lehet, hogy konfliktusba ütköznénk vele, hogyha egy ugyanekkorát szeretnék építeni, de hogyha megnézem az építkezési módot, akkor talán lenne rá hely. Mondjuk az a baj, hogy itt a víz is nem kanyarodik a víz. Oké. Végül is ez teljesen jó, szóval ide össze tudnék hozni még egy ilyen épületet, és akkor kettővel már biztos, hogy boldog lennék, mert most a 6 darab ipari víztisztító azt szerintem elég tisztított vizet termel nekem ahhoz. Most jelenleg 5 van, de majd hogyha 6 lesz, akkor az biztos, hogy eléget termel ahhoz. Már az 5 is eléget termel ahhoz, hogy végül is egészen boldog legyek. Ahhoz képest, hogy én mennyit hozok be a külső világból. Na, szóval maga az épület így néz ki, de akkor szerintem tegyük egy kicsit érdekesebbé, és akkor próbáljunk valami olyat csinálni, hogy rendezzük be ilyen nagyjából
nagyjából lakosan. Na most nyilván ahhoz tudnom kéne, hogy hol legyen ajtaja. Most szerintem én itt szeretnék ajtót építeni rá, úgyhogy ezt az elemet fogom eltüntetni. Vagy igazából nem, igazából maradjunk annyiban, hogy ott ajtó nem lesz most egyelőre, végleges állapotot képzünk, de úgy építkezek, úgy dizájnolok, díszítek, hogy azért ott lehetőséget adjak majd egy további ajtó lerakására. Na nézzük akkor a korlátokat, ami egy nagyon izgalmas rész lesz, tökre tetszenek. És akkor itt végig korlátozzuk ezt a részt. Az a baj, jó drága azért, elkéri érte a 4 acél darabonként, szóval az ember minél aprólékosabban szeretne építkezni, annál jobban megszívja ebben a játékban. Ha nagy előre gyártott elemeket használ, akkor sokkal olcsóbban kijön mindenből. És lehet, hogy igazából ez tudatosnak mondható végül is, mert ha belegondolunk, akkor ugye azok használnak nagy előre gyártott elemeket, akiket ez a része nem érdekel a játéknak, ez az építkezés. És akkor úgy vannak vele, hogy ők ledobják ezeket a nagy előre gyártott házakat, az emberek éljenek benne, ők meg mennek visszajátszani és pusztítani. Na most egy kis változatosság azért nem árthat bele ebbe sem, mert tök jó, hogy vannak ilyen, úristen, most jön az eső, meg minden, úgyhogy nem fogunk semmit látni. Szóval egy kis változatosság nem árthat bele, úgyhogy képzeljük el azt, hogy ott mondjuk kitört a deszka, illetve nem a deszka, hanem ez a korlát, és tegyünk helyére egy deszkát, ami akkor úgy néz ki, hogy fa, és akkor mondjuk egy ilyen, akár. Nem vagyok benne biztos, hogy jó ötlet, nem néz ki olyan jól, és ráadásul benne van a cső is, ami sokkal látványosabb, úgyhogy ha ezt bárhova teszem, akkor nem ide fogom tenni. Most azt, igen, ezt kéne elkapni, igen, megvan, ezt tegyük át ide. Jó, itt is belelúg a cső, de így nem olyan látványos és nem olyan zavaró. És akkor próbáljuk meg oda letenni a deszkát. Igen, annyira zavaró, hogy beesik az eső sok helyen, bár mondjuk itt nem esik be. Lehet, hogy csak ott esik be, ahol lyukas a tető. Isten, ez de jó. És tényleg. Jó, ez viszont nagyon tetszik. Oké, úgy tapasztaltam, hogy ez nem mindenhol van így, de ebben az épületben pont így van, ami nagyon király. Nagyon királlyá teszi. Hát és szerintem nézzük meg egy ilyen fát, egy ilyen fa elemet. Ez ott jó, az ilyen trógerré teszi ezt az egészet. Nekünk ugye ezt kell, erre van szükség, hogy azért ne legyen minden tökéletes. Ezért túl sokat nem is szeretnék belerakni. Persze rakhatnék ebből a másik korlátból is, csak az a baj, ezek a korlátok kifejezetten a földre rakhatóak, és ez az egyetlen az, ami ide az oldalára megy. Persze máshol is fogom használni ezt a korlátot, úgyhogy ha kell, akkor átrakhatom, és akkor az úgy is jó, hogy egyszerűen felhasználom majd máshol, hogyha a kedvem támad dizájnolgatni ezen mégis egy kicsit vadítani. Még több fával, vagy másféle korlátokkal esetleg azt is lehet. Na, de akkor nézzük, hogy milyen lépcsőt tegyek ide, hiszen ide nekünk kell egy lépcső. Most ez egy kicsit nagy lenne, úgy érzem. Ráadásul nem is engedi, hogy letegyem, hiszen itt akar megállni, és alulról látszódna. Ezt nem akarjuk, viszont az állványzatoknál vannak jó lépcsők, meg magában a raktárépületben is, de nézzük meg ezeket a lépcsőket először. Mondjuk a raktárépület lépcső is ugyanilyenek, csak azok nem kékek. Aha, jól van. Igazából ez nem is cuppan hozzá az állványzat lépcső. Nézzük akkor a raktárépület lépcsőjét, az hol is van? Raktár. Lépcsők. Hát itt csak ez az egy lépcső van, és ezt se tudom így letenni. Aha, kösz. Talán úgy megoldható, hogyha kihasználom ezt a bugot, hogy a DCL-vel megnyomok valamit, és visszarakom, akkor onnantól kezdve kijelölhetetlen, és nem is játszik szerepet a lerakásban. Hát így oda tudom tenni, de így valamiért nem cuppan hozzá, ami eléggé zavar. Érdekes módon hozzá cuppan a kerítés aljához, viszont ehhez az elemhez, itt hozzá cuppan ehhez az elemhez, itt miért nem cuppan akkor hozzá? Lehet, hogy a kerítés akadályozza? Hát ha ez így van, akkor fel kell vennünk a kerítést.
De egyébként szerintem nem akadályozhatná. Itt nagyon sok elem lenne egyébként, amit nem biztos, hogy le tudnék rakni, ugye, hogyha nem használnék egy olyan módot, ami lehetővé teszi, hogy jobban pakoljak. Ez az. Na, oké, és egy kicsit problémás, hogy azért belelúgunk a talajba, itt látható, de ez ugye kívülről egyáltalán nem fog látszódni. Itt meg csak annyi látszódik, hogy egy kicsit korábban ér véget a lépcső. Nem túl stílusos, nem feltétlenül tetszik, de szerintem ez az egyik legjobb megoldás, amit használhatok. Na, oké, szóval van egy ilyen lejáró izénk, és akkor ide is kéne egy korlát azért neki. Beton, korlát, egyéb. Hát szerintem azért maradok ennél, szóval nem... Bár lehet, hogy egyébként pont ide még el tudnék viselni egy fakorlátot. Nézzük meg. Hát mindegy, most szerintem ezzel nem fogok foglalkozni egyelőre. Na, oké, de hát akkor van egy víztisztító üzemünk, és akkor elképzelhetnénk azt, hogy milyen bútorok és eszközök kellenének bele. Hát nyilván ilyen szerszámok, amik ugye arra valók, hogy itt helyben javítgassuk ezeket az... ezeket a berendezéseket, fontos berendezések vannak itt a telep számára, úgyhogy ide összehozhatok ilyen fontosabb bútorokat. És Cosworth is megjelenik, nagyon király. Ilyen nagyon diszkréten elén portálja a játék. Nézzük csak, bútorok kéne mindenképpen, tárolók, jó, legyen tároló. Na most persze ezzel el lehetne bíbelülni nagyon sokat, hogy az ember ilyen nagyon aprólékosan odafigyelve elhelyezi ezeket, de én mondjuk arra gondoltam, hogy kéne ide egy munkapad, vagy valami ilyesmi. Egy ilyen szerszámos láda nagyon jól néznek ki, ebből veszek is egyet. Ez a felcuppantható munka szekrény dolog, ez is jó. Kis szerszámos láda, nagyon jó. Oké, ebből is veszek egyet, ne felejtsem el, hogy azért ezek jó dolgok. A szép az nem kell, az teljesen más, hogy való. Igazából nekem valami jó kis munkapad kéne. A locker is szerintem rohadt jól néz ki, ilyen szerszámosnak akár, úgyhogy szerintem ebből is lecuppantok egyet valahova. De egyelőre egy, ami így érdekel, azokat lerakom. Azért nincs sok anyagom, szóval 100 számból 70 acélom, ezeket most így elköltöm a berendezésnek a kifullazására. Igazából nagyon jó lenne egy szerszámos munkapad, de úgy látom az itt nincsen, úgyhogy esetleg a forrásokban. Polcok? Nézzük a polcokat azért. Kirakat polcok, azért nagyon király dolgokat lehet építeni, ilyen fegyversop, vagy bármilyen üzletet, és akkor ott ilyen kirakatot építhetnék. Hú, vannak ilyenek is. Nem nagyon mélyedtem még el ebben a dologban, de ezek nagyon tetszenek, ezek a szekrények. Oké. Asztalok, az előbb voltunk ott, azt hiszem, hogy nem az a tároló részleg volt, úgyhogy igazából munkaasztal talán még itt lehet. De hogyha ilyen nagyon gyorsban pörgök rajta, akkor hát ez inkább ilyen konyhapult-szerű. Igen. Ez egy ilyen kis íróasztal. Nekem egy ilyen faszak is munkapad kéne, ilyen kalapácsokkal meg mindennel, és mögé egy ilyen szerszám tartó, úgyhogy szerintem akkor nézzük meg inkább a véd... Vagy egyébként beszélek hülyéket, hát nekem nem kell ezt leraknom, hiszen át is rakhatom egy meglévő munkapadomat. Nem baj, hogyha ide el kell jönnöm dolgozni vele. Bár az is kösz, igazából tetszenek azok, hogy itt vannak, ahogy ezek itt vannak, de vissza is rakhatom bármikor. Mondjuk ez egy kicsit talán, a páncél munkapad egy kicsit talán túl tróger. Fegyver munkapad. És műhelypad van még. Vegyészállomásunk van, illetve van itt egy ilyen guberáló dolog, amit külön raktam le embereknek, nem tudom, hogy elvileg oda lehet állítani, guberálni embereket, és akkor lehet, hogy termelnek valamit, de nekem ez így nem jött össze még, úgyhogy szerintem másról van szó. Na nézzük a mesterkedést. Ja, hogy szükséges szint nincs meg itt nagyon sok mindenhez, hogy páncélmunkapadokat meg ilyeneket tegyek le. Ez de gyakorlatilag a helyi, ez a helyi veget. Na mindegy, szóval kell hozzá egy perk. Jó van. Hát akkor én azt mondanám, hogy tegyük át az egyik állomásunkat. Ez micsoda? Autójavító készlet. Tegyük
át szerintem a páncél munkapadot egyelőre. Megnézzük, hogy néz ki ott, aztán, hogyha nem olyan stílusos, akkor majd később átteszem máshova, vagy iszorakom. Úgy is tudom, hogy honnan vettem el egyelőre, csak arra lennék kíváncsi, hogy egy ilyen kicsit szerszámosabb, sufnisabb környezetet hogyan tudnék itt berendezni. Mert ez látszik, hogy egyébként elég kültérire készült. Szerintem nem lesz olyan rossz ez. Azt se bánom egyébként, hogyha egy, hogy más szempontokból is ipari lesz ez a, ez a környék. Dekoráció, fali dekoráció. Festmények, poszterek, írások, felirat, egyéb. És az egyébben lehet talán valami olyasmi, ami jó nekem. Az, azért itt bőven van választék. Lámpákat lehetne ugye mindenhova tenni, az is nagyon fontos lenne, hogy az áramot behozzuk. Egyébként tényleg az áramot azt még nem hozom be. Hogy kapcsoljuk már be ezeket a víztisztító gépek, izéket. Most elméletileg, hogyha... Nem tudom, hogy ezt itt rögtön be tudom-e hozni. Aha, nem hozza be. Ide kéne valami kapcsoló. Tehát eszméletlen király dolgok vannak benne nyilván, és szeretném őket itt kihasználni azért. Például... Hát egy ilyen kapcsolót azért hülyeség lenne ide, de inkább így raknám akkor már így a tetőre. Látom, hogy nem akar semmihez hozzá cuppani, de hála a módnak ugye a levegőbe is rakhatnám, ha akarnám. Úgyhogy egyelőre ide rakom így. Ezt összekötjük ezzel. És akkor kintre pedig, a kifelé vezető irányban pedig összekötöm. Hát az egyik meglévő víztisztítómmal, ugye ami hozzá van kötve már a rengeteg közepes generátoromhoz. Úgy vettem észre, hogy áramtermelés réz arányban ezek a legjobbak. És mivel a réz az egyik legnehezebben beszerezhető nyersanyag, ezért én úgy döntöttem, hogy közepes generátorokat fogok építeni, nem pedig nagyot. És akkor azt még ott össze kéne hozni valahogy ott hátul, amihez kéne valami oldalvezeték. Na nézzük, hát igazából ezt kéne tovább vezetnem talán. Kezd sötétedni, az a baj. Nem sok mindent látni. Úgyhogy nem sokára indokolt lesz egy villanyrendszer bevezetése. Persze azt mondanom sem kell, hogy azért itt tényleg nagyon sok órát el lehet tölteni azzal, hogy az ember kiépítse magának a megfelelő design kinézetű épületet. Úgyhogy... Nézzük csak, ezt hova akar csatlakozni? Á, hát ez messze van. Jó, akkor ezt mégsem. Ezt meg is átraknám akkor, elnézést. Szóval ahhoz, hogy tényleg ilyen nagyon szép kis dizájnt hozzon össze az ember, el kell tölteni egy-két órát a dologgal, de maga az épület megtervezése is egy hosszabb idő. Ugye, amit én már előre elvégeztem, mondhatni. Így. És akkor ezt kéne valahogy hozzá kötnöm ehhez, ami itt van. Na most ezzel csak az a probléma, hogy kéne nekem hozzá még egy kapcsoló, ami a falból jön ki. Lehetőleg minél közelebb azért, hogy ez a távolság minél markánsabb legyen, amit ugye a faltól képez. Azt mondja, hogy... csak, hát ez így bénán néz ki. Tehát, hogyha ide teszem, akkor az a csak az a baj, hogy... Ja, hát ez ráadásul a levegőbe került nagyon. Aha. Megint az építkezési rendszer hiányait láthatjuk, tapasztalhatjuk azért, hogy itt nem tudok a falra rakni egy egyszerű belemet. Oké. Na és akkor ezzel ez is bekapcsolódott, szóval így megvagyunk, és akkor most már csak világítás kéne ebbe az épületbe, amit nekem, hát szerintem a kedvenc lámpámmal fogok megoldani. Ami úgy fog kinézni, hogy így. Ezeknek szerencsére nem kell külön vezetéket hozni, mert az egy kicsit veszély, hát kicsit agyibasztó dolog lenne, mondhatni. Na persze az, hogy az a lámpa nem kapcsolódott fel, annak az az oka, hogy a közelében nincsen vezeték.
kapcsoló, úgyhogy ide mégis úgy néz ki, hogy kéne valamilyen kapcsolórendszert behozni. A meglévő kapcsolóim közül fel tudok használni egyet nyugodtan, és akkor azt mondom neki, hogy ide a falra, például, hogyha ezt ide tenném, mondjuk ide, hát igazából tehetem a lámpa fölé, ezzel azt mutatva, hogy ugye az pont oda jön, de ugye a szemben lévő még nincs megoldva, úgyhogy itt ugye ezt meg kell csinálnom, hogy akkor ide hozok a lámpa fölé egy ilyen kapcsolót, és akkor ezzel is azt mutatom, hogy igazából ez csak a lámpa miatt van itt. Szóval, hogyha már ténylegesen csak amiatt van itt, akkor rakjam is oda. Aztán, hogy későbbi terveimhez ez hogyan fog illeszkedni, azt nem tudom. Mert lehetséges, persze bőven lehetséges, hogy szeretnék máshova is áramot hozni az épületben, és akkor viszont átrakom az egészet, az egész kapcsolórendszer, de akkor most így nézünk ki egyelőre. És ezt a sarkot legalább megcsinálom ilyen szerszámos saroknak, ugye amiről beszéltem, hogy ez egy ilyen ipari létesítmény, és akkor itt nagyon is helyén vannak ezek a szerszámok ebben az épületben, úgyhogy az ilyen jó kis vett szerszámos ládák meg dolgok azok ide. De ilyen nagyon... most lehetném oda is, de vagy ide inkább, ide a földre. Ezért mellett az épület, bár én csak mondjuk ide a lockert szeretném. Jó, tegyük alá. Jó volt az ott alatta is végül is. Talán, nem tudom. Várjunk csak, inkább a lockert teszem ide, ezt pedig ide rakom, és akkor itt mindennek van hely. Ezt a... ez nem locker, hanem egy sima nagy szekrény. Jó. Hát lehet, hogy ezt mégis kivenném onnan. Most már visszarakhatom ide. Így. Jó, és akkor ez nyilván csak egy sarok. Szóval ennél azért bővebben lehet még gondolkodni, bőven lehet még gondolkodni ilyen dolgokon, berendezéseken. De azt, hogy egy ilyen... Hol van a falra szerelhető szerszámos? Valahol kéne lennie, mert az rohadt menő, és azt is kéne, azt is szeretnék. Itt a boltoknál tuti nem lehet, szóval mester, itt a bútoroknál kell legyen valahol. Ágyak, székek, tárolók, polcok, a polcoknál, talán a polcoknál. De ugye ezen már egyszer végigszaladtam, és szerintem tökre nem volt. Tárolók, van fémdoboz, ami nagyon jól illene ide azért szintén. Hűtő. Ez hűtő. De gondolom ilyen piknikes, ilyen kis hűtő. Hát egy fali tárolót lehetne még elképzelni esetleg. Nem tudom, mik ezek a hengerek. Amit egy olyan fali tárolóról gondolok, ami egy ilyen nagy falra helyezhető doboz. Katonaláda. Na ez is nagyon dizájnos lehet egy ilyen épületbe. Meg igazából ez is. Talán. Nézzük meg itt, de akkor át kell helyezni a lámpát, ugye? Na most, hogyha ez a lámpa egy kicsit magasabbra kerül, akkor a többit is át kéne rakni azért. De végül is nem feltétlenül azért, mert ugye hogyha egy kicsit káoszol, az sose baj. Na, szóval nem olyan rossz ez, hogyha ezt ilyen stílusban megtömöm dolgokkal, akkor nagyon életszerű lesz ez a kis létesítmény. És egyben remek funkciót alkot. Azért bőven kéne még lámpa ide. Olyan lelúgó lámpákat középre be lehetne rakni, hogy az egész fényesebb legyen, mert az így sötétben nem a legjobb. De egy újabb ilyen dizájnos épülettel gazdagodott akkor a város ezek szerint, és igazából én elég büszke vagyok rá, mert nekem tökre tetszik. Bár persze nyilván az ötlet az nem az enyém volt, mert ez itt az... itt megalkotott ötleteimnek a nagy részét más videósoktól vettem, inspirálódtam, és akkor megnéztem, és akkor a kivitelezést már persze a saját módomon hajtottam végre, de magamtól nem jutnának eszembe ilyen király dolgok valószínűleg, mint ez a ipari ház is itt.
Na, de akkor én azt mondom, hogy ennyi lett volna már az a kis építkezős videó, ezzel szerintem nagyon szépen lefettem azt, hogy miért imádom a Fallout 4-et, és most teljesen rácsavarodtam, úgyhogy bőven lehetséges, hogy még lesz folytatása, bár nem a következő alkalommal, hanem inkább akkor, amikor egy kicsit már jobban haladtam a dolgokkal, úgyhogy ennyi lett volna már a Fallout 4-ezés, ha megnéztétek a videót, akkor köszönöm, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!